kettőt balra, kettőt jobbra, és kettőt balra. Ennyi lesz a tánc, jó? Majd én mutatom, és akkor követtek engem, jó? Megfogott a kiskutya, na jó van, közben játszunk is. És akkor az egyetlen egyszer férfi emberre itt a gáton, következőt fogom kérni. De azért azok, akik ott vannak, és szégyellősek, nagyon-nagyon harapós a néni, szóval azokat megkérem, hogy egy kicsit segítsen a hangban, jó? Csak annyit kell csinálni, kettő dobbantás a lábbal, és kettő hej, hej, jó? Ez így fog kinézni, hogy dob, dob, hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Itt vagyunk már ketten, ti is beszálltok a buliba, jól van. Jó lesz ez. A dal, amit meg mindenki kéne velem együtt énekelje, mert az lenne a legszebb, az úgy szól, hogy az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete. Jó? Ennyi lesz az egész. Na, akkor music maestro! És akkor kezdjük el a táncot, jó? Na, figyeljetek, csajok! Készen álltok? Jobb a kezdjük is! Mikrofon a nénié! Na? Jó? És akkor jöhetek a férfiak! Nem vagyok kis, az sem könnyű Frida, egy ingatság is megzavar. S nem vagyok kis, az sem könnyű Frida, de erőltes megmarad. Na akkor! Mint az nem lehet bajod, ha magadat adod, ejtez a sirány bűvár. A szöveg lehet barna, szöveg kék, de nem tudod, hogy hol van a fék. Nálam nem az a tömbül, akik a szem, de üres a fej. Hiszen csak az a szép, akinek a szerekék, akinek a szerekekete. Na akkor most itt hallja a fűtől a szót. Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Let me hear you! Az a szép, az a szép. Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék. Lehet a hangosabban! Az a szép, az a szép. Akinek a szeme fekete. Ez egy régi dal, biztos ismered, énekel velem. Az, hogy az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme kék. Nálam nem az a döntő, akik a szem, de üres a fej. Hiszen csak az a szép, az a szép, akinek a szeme fekete. Yeah!